1944-ben ezen a napon a második törvénycikk megalkotásával. Az, amint egy 50 éves küzdelem fejeződött be eredményesen, amely állami nyelvé tette a magyart, és melyet Besenyei, Kazinci, Berzsenyi, Festetics, Deák, Kölcsei és más példás magyarok annyit küzdöttek. Széchenyi így emlékszik erre a napra. Sokan sírnak, én magamba zárkózva csöndesen élvezem a nemzet újjászületése feletti gyönyört, mivel magam is járultam valamivel hozzá. Széchenyi sokszor mutatott arra a történelmi szerepre, melyet a magyar nyelv a múltban is betöltött. Mint mondta, a nemzet megmaradásában anyanyelvünk tartá fenn eddig létünket, s azon nagy csuda, melyen oly sokan bámulnak, hogy a magyar annyi tenger viszontagság közt nem olvat össze más nemzetekkel, nem egyéb, mint a legtermészetesebb következése nyelve erejének, melyet idegen halandó elgázolni nem képes. A határozati javaslat harmadik pontjában az országgyűlés felkéri a kormányt, hogy a tudományos élet szereplői az egyházak és a civil szervezetek bevonásával tekintse át a magyar nyelvnek és használatának helyzetét, és ennek alapján készítsen intézkedési tervet. Nyelvünkben és annak használatában tapasztalható a magyar nyelvet károsan befolyásoló tendenciák ellen. Tennivaló van bőven, a köztársasági elnök úr a minap Széphalmon tett látogatásakor felhívta erre a figyelmet. De a bizottsági ülésen is felmerült néhány orvoslásra érett probléma, ilyen a mindent elárasztó idegen nyelvű reklámok, az internet és a mobiltelefon nyelvezet, vagy akár a különböző tévécsatornák bulvár műsoraiban tapasztalható nyelvcsonkítás. De beszélhetnénk más területről is, ahol az angol nyelv kiszorítja a magyar nyelvű terminológiát. Ennél azonban károsabb, ha a közbeszédben elfogadottá válnak a korábban elfogadhatatlanként kezelt ócska szlengek. Ez nem csupán szakmai, hanem emberi, jogi kérdés is egyben, mivel minden embernek joga, hogy anyanyelvén jusson hozzá az információhoz, tudományos ismeretekhez. Nyelvstratégia kell, hiszen a magyar nyelv minden gazdasági, társadalmi, kulturális tényezővel, így a nemzeti kultúrával, annak múltjával, jelenével és jövőjével szoros kapcsolatban van. A Kulturális és Sajtóbizottság 2011. június 16-i ülésén a határozati javaslatot megvitatta, és azt a házszabály 95. paragrafus második bekezdésében foglalt feltételeknek megfelelően vizsgálva, egyhangú szavazással, 13 igen szavazattal általános vitára alkalmasnak tartotta. Kérem önöket, hogy támogassák az előterjesztést. Köszönöm szépen. Tisztelt Országgyűlés, most az egyes képviselői hozzászólásokra kerül sor. Először az előre bejelentett felszólók listájáról megadom a szót Mentzer Erzsébet képviselőasszonynak, Fidesz. Köszönöm szépen a szót, elnök úr, tisztelt ház, tisztelt képviselőtársaim. A magyaron kívül talán nincs még egy nyelv a világon, amely annyira foglalkoztatna azokat, akik azt, mint anyanyelvüket beszélik. Nálunk az anyanyelv még szorosabban összefügg a közösség lelki állapotával, még fontosabb a túlélés szempontjából, mint más nemzeteknél. Nyelvünk egybefonódik önazonosságunk tudatával. Széchenyi István a Hitel című művében így fogalmaz. Az egészséges nemzetiségnek egy fő kísérője a nemzeti nyelv, mert míg az fennmarad, a nemzet is él, bármi is hínlődve is sokszor. De ha az egyszer elnémul, akkor csak gyászfűz terem a hón, mely a voltakért szomorúan eregeti földre lombjait. Íj és Gyula azt mondja ki a magyar művében. Magyar az, akinek nyelve és esze magyarul forog. Becsületesen nem lehet más vizsgát találni arra, hogy kit tartsunk igazán magyarnak. Nem könnyű vizsga ez. Sokkal nehezebb annál, ami elé a fajta testi jegyeinek kutatói állítják az embert. Itt a lelket kell kitenni. A magyar nyelv képes volt megmaradni még a tatárjárás és az elnyomatások korában is, az otthon, az anyaföld elvesztése után. Ha ápoljuk, cserébe megadja nekünk a valahová tartozás tudatát, a közösség tudatot. Az anyanyelv lesz lelki és szellemi hazánk, meghitt otthonunk. Déri Tibor 1945-ben így gondolkodott a magyar nyelvről. A magyar nyelv kiált segítségért. Ha nem hallgatjuk meg, elpusztul. Mind rosszabbul beszélünk és írunk, azaz lassanként megöljük a nyelvet. Mint egy hű és pontos tükörben nyomon követhetjük a nyelvben a közszellem ijesztő hanyatlását, a társadalmi fegyelem felbomlását. A könyv tükre a léleknek. Soha olyan lomposan nem beszéltek az emberek, mint manapság. A napi sajtó stílusa a pongyolaság.
Közleményeiben, híreiben egymást érik a legsúlyosabb nyelvtani hibák, hirdetései szűrő nélkül kerülnek a labba. A mozi, a köznyelv másik nagy nevelője, nem marad el a versenyben, a képfeliratokat kísérő szövegeket a nép legáldázabb ellenségei találják ki, kik még az elemi iskola próbáját sem állnák meg. A rádió is tetézi a hanyagságot, a könyv is megrontja a nyelvet, nem beszélve az élményirodalomról, amelynél szennyesebb hullám nem söpört végig a magyar irodalmon. Az idegen művek tolmácsolásában olykor nem találni egyetlen mondatot sem, amely a legelemibb mondattani vagy nyelvtani szabályokat megtartaná. A politikusok és a tudós előadók is nyomorítják a nyelvet. Tehát ez 1945-ben íródott. Mindazon erők, amelyek több mint 1000 éven át arra törekedtek, hogy népünket elnyomják, kiforgassák saját mi voltából, vagy teljesen földre tiporják a magyar nyelvet is támadták és pusztították. Tették ezt a könyörtelenség minden eszközével, meggyőzéssel, fenyegetéssel, csábítással, ármánykodással és véres erőszakkal. A magyar nyelvművelésnek nagy és szép múltja van. A nyelvújítás óta, melyhez hasonló arányú mozgalmat más nép történetében nem ismerünk, hosszú a sora azoknak, akik nyelvünk szebbé, jobbá, tisztábbá tétel érdekében fogtak tollat. Hogy mit tegyünk? Hát vigyázzunk nyelvünkre, mint saját életünkre, ápoljuk, fejlesszük, korszerűsítsük és óvjuk meg minden külső és belső támadástól. Mindenekelőtt tanuljunk meg jól magyarul, tanuljuk őseink nyelvét folyamatosan és lankadatlanul. Tanítottuk-e iskoláinkban a nyelvet úgy, ahogy kellene? Érettségivel, tanári oklevéllel eresztettünk rá a magyar életre olyanokat, akiknek nyelvismerete fogyatékos, kiejtése rossz, gondolkodása a nyelv szellemétől idegen. Ha csak fele annyi gondot fordítottunk volna anyanyelvünk tanítására, mint az idegen nyelvekére, nem jutottunk volna ennyire ide. Mindenkibe bele kell nevelni a nyelv sorsa iránti érdeklődést, a saját beszédeírásáért való felelősséget. És kell mindenek előtt az írók tudatos közreműködése. Olyan íróké, akik minden leírt szavukért érzik, vállalják a felelősséget, akik hajlandók egészen megtanulni magyarul, hogy a remek hangszert egész terjedelmében használhassák, ne csak egy-két szűk részletében. És még egy nagy írónk gondolatait hagyosszam meg önökkel, akinek a mondatait abszolút vallom is, hittel adom önöknek át. Kosztolányi Dezső szavai. Az a tény, hogy anyanyelven magyar és magyarul beszélek, gondolkozom, írok, életem legnagyobb eseménye, melyhez nincs fogható. Nem külsőséges valami, mint a kabátom, még olyan sem, mint a testem. Fontosabb annál is, hogy magas vagyok-e vagy alacsony, erőse vagy gyönge. Mélyen bennem van, a vérem csöpjeiben, idegeim dúcában, metafizikai rejtéként. Ebben az egyedül való életben csak így nyilatkozhatom meg igazán. Naponta sokszor gondolok erre. Épp annyiszor, mint arra, hogy születtem, élek és meghalok. Kérem tisztelt ház, tisztelt képviselőtársaimat, hogy támogassák a kormány javaslatát, hogy a magyar nyelv és nemzetiségről szóló 1844. évi második törvénycikk elfogadásának napját, november 13-át nyilvánítsuk a magyar nyelv napjává. Köszönöm szépen figyelmüket. Következik Novák Előd képviselő úr, Jobbik. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés és tisztelt Szőcs Géza államtitkár úr, ha már pillanatnyi éberségével megtiszteli a vitát a kormány egyedüli képviselőjeként ezen a napirenden. Egy jó javaslat fekszik előttünk, és ennek ellenére engedjék meg, hogy szakítsak a már-már gyakorlattá váló tendenciával, hogy itt ünnepi köszöntőket mondanak egyesek különböző kormánypárti törvényjavaslatok esetén, hiszen azt gondolom, hogy még ennek a jó javaslatnak az esetében is ezt hagyjuk meg november 13-ára, a magyar nyelv napjára. Most általános vita zajlik, ezért annak ellenére, hogy bár egyetértek a javaslattal, engedjék meg, hogy azért némileg vitatkozzam is. Annál is inkább, mert a Jobbik felszólalójaként kértem most szót, hiszen a bizottság többségi előadója nem lehettem, sőt, mi több, Elsimon László fel is háborodott azon, hogy egyáltalán erre a feladatra javasoltam magamat, még ha egyet is értettünk. Pedig hát az Anyanyelvápolók Szövetségének tagjaként, amely ezt a javaslatot tette, nagy szívügyem, a Magyar Nyelv Napja.
nagy szívügyem, és hogyha többségi előadóként nem is mondhattam el a gondolataimat, korábban a Kerekes Barnabás által szervezett országos ifjúsági anyanyelvi parlamenten még hosszú évekkel ezelőtt már hitet tehettünk mi, anyanyelv ápolók, elsősorban anyanyelv védők, bár a nyelvművelés is szép dolog, amellett, hogy bizony szükség lenne egy ilyen emléknapra is. Ha már annyi mindennek van emléknapja, ahogy olvashatjuk ezt Balázs Géza az Anyanyelvápolók Szövetségének tanszékvezető alelnökének honlapján. És bizony ő is fájlalta egy kicsit, hogy a hírekből rendszerint kimaradt, hogy ezt a javaslatot bizony Graf Rezső kezdeményezte 2008-ban az Anyanyelvápolók Szövetségének közgyűlésén, 9. tisztorító közgyűlésén, december 6-án. Méghozzá április 23-át javasolta akkor végül az Anyanyelvápolók Szövetségének elnöksége, majd az egész tisztújító közgyűlés is ezt a napot nyilvánította a magyar nyelv napjává, hiszen abban az évben nyílt meg a Magyar Nyelv Múzeuma, ugye Kazinczy Ferenc nyelvújító egykori birtokán a Sátoraljai Újhelyhez tartozó szép halmon. Nagyon fájó számunkra, hogy mindezek után nem kerülhetett be a törvényjavaslatnak, a határozati javaslatnak az érdemi részébe, és még az indokolásába sem ez a történeti visszatekintés. Azt gondolom méltó megnevezni, hogy honnan jött az ötlet. Önök rendszeresen ékeskednek más tollával. Örülök, hogy azért a miniszter úr bevezetőjében most hallhattuk ezt a felvezetést. Én azért egy módosító javaslattal ezt úgy gondolom, hogy illő is belefogalmazni a szép körmondatok közé. Hát ha már erről a módosításról is beszélünk, hogy a korábbi javaslattal szemben nem április 23-a, hanem november 13-a lesz a magyar nyelv napja, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy igazat adok, még az Anyanyelvápolók Szövetségének tagjaként is, hiszen akkor még érthető volt, hogy a hirtelen fellángolásban, hiszen abban az évben alakult meg a Magyar Nyelv Múzeuma, azt gondolhattuk mi nyelvápolók, hogy ez egy történelmi tett. Azonban így az évek múltával meg kell állapítsuk, hogy ez az 1500 négyzetméternél is nagyobb területen elhelyezkedő múzeum nem töltötte be azt a küldetését, amit pedig betölthetne, hiszen egy 800 millió forintból létrehozott kitűnő intézményről van szó. Ugye 800 millió forintot költenek stílszerűen önök a nemzeti konzultációra is, hát ennél nyilvánvalóan sokkal nagyobb haszna, társadalmi haszna van a Magyar Nyelv Múzeumának, mely létrejöhetett, azonban azt gondoljuk, hogy nagyobb média figyelmet is kaphatna. Ezért is talán jó lesz ez az emléknap, hogy iskolások is ellátogassanak oda a nagyobb számban. Sőt, mi több, oda is süllyedhetett ez az intézmény, hogy legutóbb, idén június 18-án már egyenesen Schmidt Pál tartott ott beszédet, és beszélt arról, hogy bajban van a magyar nyelv. Hát ide is eljuthattunk, no, de a viccet félretéve valóban ennek az intézménynek nagyobb szerepet is szánunk, és így az idők távlatából elmondhatjuk, hogy önmagában ennek a múzeumnak a megnyitása még nem biztos, hogy ennek az emléknapnak a legfontosabb apropója lehet. Ezért egyetértünk a módosítással, hiszen egy kis idő távlatából ugye már könnyebb megállapítani, hogy mi történelmi és mi nem. Amire a fideszes kormánytöbbség sem volt képes, hiszen a forradalmi mámorban, győzelmi mámorban arra ragadtatta magát, hogy a közintézményeket kötelezze, hogy függesszék ki az ő győzelmi himnuszukat, a nemzeti együttműködés nyilatkozatát. Úgy azt gondolom, hogy időtávlatából, ahogy arról is, ugyanúgy a Magyar Nyelv Múzeumáról is meg lehet állapítani, hogy még várat magára, hogy beteljesítse teljes küldetését. Nos, az Anyanyelvápolók Szövetségének kihagyása bár egy fájó pont, van azonban, ami még ennél is fájó pont, ez pedig az, hogy nem minden törvény teljesült a korábbi időszakban sem, és most emellett úgy látom, hogy itt a dicshimnuszok és ünnepélyes köszöntők közben szemet hunynak. Hadd idézem például a 2001. évi 46. törvény, tehát a korábbi Orbán kormány idején hozott jó javaslatot, amely ugye a gazdasági reklámok és az üzletfeliratok, tovább egyes közérdekű közlemények magyar nyelvű közzétételéről szólt, és a mai napig nem teljesítik. Én azt gondolom, előremutató javaslat, hogy jelenleg van egy intézkedési terv a rendelkező részében a határozati javaslatnak, azonban szükségesnek tartom kiegészíteni egy másik ponttal is, amelyben az országgyűlés felhívja a települési önkormányzatok jegyzőit, hogy maradéktalanul szerezzenek érvényt az előbb hivatkozott törvény második paragrafusában foglaltaknak, tehát kötelezzék az üzleteket felirataik magyar nyelvű megjelenítésére. Hiszen
előbb említett intézkedési terv hasznos, de minden törvény annyit ér, amennyit abból megtartanak. A jegyzők pedig igenis kezdeményezőbben is felléphetnének az előző Orbán kormány idején meghozott törvény alapján. Ezért is lenne szükséges erre a fontos pontra külön felhívni a figyelmet, amire van lehetőség egy országgyűlési határozatban, nem csak a kormányt lehet felkérni bármire, azt gondolom, az országgyűlés felhívhatja a jegyzők figyelmét is erre a lehetőségre, és ezáltal például november 13-ai ünnepeken is reményeink szerint szóba kerülhetnek majd az efféle feladatok is, hogy az ünneplésen kívül valamit tegyünk is majd a jövőben a magyar nyelv védelméért. Végül engedjék meg, hogy pikáns módon felhívjam figyelmüket arra is, hogy a magyar nyelv napjáról szóló országgyűlési határozati javaslatban ismételten sikerült néhány helyesírási hibát véteni. Nem szoktam ezekre fölhívni a figyelmet, más esetekben egyedül az alaptörvénynél tettem, azért mégiscsak mondjuk ki, hogy ez egy szent ügy lenne normális esetben. Most megint nem bírom megállni, egy szűk, tulajdonképpen három oldalas javaslat van, vagy háromszor negyed oldalas javaslat van előttünk, mindegyik oldalon sikerült hibát ejteni. Ugye hadd említsem, csak a címlapon sajnálom, hogy miniszter úr nincs itt, pedig jó lenne, ha a saját titulusát vagy minisztériumát le tudná írni helyesen. A nemzeti erőforrás miniszter ugyanis nem három szó. Erre kértem hivatalos szakvéleményt is, a Balázs Géza által alapított Magyar Nyelvi Szolgáltató Iroda honlapján, a www.e-nyelv.hu június 17-i bejegyzése is erről szól, kérésemre oda fölkerült egy ilyen bejegyzés is, ami egyértelműen elmondja és elemzi hosszan, hogy miért úgy kell írni egy szóként a nemzeti erőforrás minisztert egy kötőjellel, tehát nemzeti erőforrás kötőjel miniszter. Legyenek szívesek, mind ebben az előterjesztésben máskor, bár ezt most már módosító javaslattal nem lehet a fedlapot, a címlapot korrigálni, de legyenek szívesek ezt mind a minisztert, mind a minisztérium megnevezését ezen kívül helyesen használni. Ugye elfogadhatónak nevezi még ez a hivatkozott szakvélemény a két szóban történő írást, nemzeti erőforrás miniszter formájában, azonban a jelenlegi háromszavas forma semmiképp sem elfogadható, ha már a magyar nyelv védelméről szó esik, akkor legyenek szívesek ezt is betartani. Ugye az indokolás szintén nem javítható, de ott is van sajnos helyesírási hiba, amikor a nyelvvédelemmel és fejlesztéssel kapcsolatos tudásról beszélnek, akkor ugye nyelvvédelemmel és nyelvfejlesztéssel erre kívántak utalni, csak ezt a bizonyos kötőjelet, ezt nem a fejlesztéssel szó elé tették, hanem a nyelvvédelem mögé, ami teljesen értelmetlen, értelmezhetetlen helyesírásilag, nyelvtanilag. Sajnos ezt sem tudtam módosító javaslattal korrigálni, ez is most már így marad meg az utókor számára, pikáns módon. Viszont van egy, amit tudunk javítani, hiszen egy rövid féloldalas, negyedoldalas rész maga az országgyűlési határozat, és abban is van egy helyesírási hiba, egy vessző hiba, amit szükséges javítani, erre is egy módosító javaslatot benyújtottam, hiszen amikor azt arról beszél, hogy a felsoroltak érdekében november 13-át a magyar nyelv napjává nyilvánítja az országgyűlés, akkor az érdekében szó után nem szükséges vesszőt tenni természetesen. Ezt is egy, pontosabban ezt volt alkalmam egy módosító javaslattal is korrigálni, amit azért kérem fokozottan, hogy fogadjanak el és emelkedjenek felül az irántam érzett gyűlöletükön, mert mégiscsak egy vesszőhibáról van szó. Egy aprócska vesszőhibáról, ennyit talán még az én javaslatomra is elfogadhatnak, és képzeljék el, hogy nehogy már pont egy ilyen törvény kapcsán forduljon elő elsőként az a történelmi eset, hogy esetleg Schmidt Pál visszaküldi megfontolásra ezt a törvényjavaslatot, mert annyira zavarná őt ez a helyesírási hiba. Köszönöm figyelmüket. Következő hozzászóló Pálfi István képviselő úr, KDNP. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt ház képviselőtársaim. Biztos voltam benne, hogy ennek az országgyűlési határozati javaslatnak a kapcsán nagyon sok szép, veretes hozzászólást fogunk hallani a magyar nyelvről, és kiváló, csodálatos példákat hoznak ide ebből a szellemi, kulturális hagyományból. Nem licitálni akarok, de magam is hoztam egy kis apróságot, úgyhogy nem csak a jegyzőkönyv kedvéért, hanem azért, hogy ezt itt most helyben is bővítsük, gazdagítsuk, hallgassanak meg tőlem is valami hasonló ilyesmit. Ez úgy szól, hogy amit az emberi nem fiai helyesen elhatároztak, azt a mindig szorgalmas írnokok keze által betűk emlékezetére bízzák, nehogy annak avultsága folytán nyoma se maradjon a későbbi kor utódaiban. Eddig a szöveg természetesen latinul szól, azért nem is ismerjük, de ezt követően magyarul úgy folytatódik, hogy innen Kesztölchöz, a fehérvári
Rómára menő hadi útra, aztán Petrére, majd latinul tovább, ezek mellett másutt van egy falu, amelynek ez és ez a neve, és a többi. Ugye innentől már nyilvánvaló, hogy 1055-ben vagyunk, a Tihanyi apátság alapító leveléből származnak ezek a sorok. Ez a kiindulási dátumunk, innen kezdődik minden, hogyha magyar nyelvről beszélünk, és akkor kapcsoljuk össze ezt a jelennel, ezzel a korral. A Magyar Nyelvi Szolgáltató Iroda, a Magyar Nyelvstratégiai Kutató Csoport, valamint a már hivatkozott Anyanyelvápolók Szövetsége által felkért szakértő bizottság egy egyébként németországi kezdeményezése, de felmérések alapján meghatározta 2010-ben először az év legjellemzőbb magyar szavait, antiszavait, mert hogy ilyen is van, lásd nyelvfejlődési állapota, költői és ifjúsági szavait. És akkor most a jegyzőkönyv kedvéért, mert hogy ezeket a szavakat a Tudományos Akadémia klubjában két hete bemutatták, de még itt a házban biztos nem hangzottak el. Az év szava kategóriában az első helyezett a vuvuzela szó lett, amit azért érdemes nagy becsben tartani, hiszen ez az egyetlen zulu kifejezés a magyar nyelvben. Az országgyűlési határozat pedig az első pontjában úgy szól, hogy tiszteletben kell tartanunk hazánk hagyományos nyelvi sokszínűségét, és ebbe ez a zulu is vele tartozik. De a viccet félretéve nagyon fontos, hiszen a tavalyi ugye, futballvilágbajnokságon kaptuk ezt a szót, és természetes létjogosultságot nyert, itt a Kossuth téri tüntetők is vuvuzelával fejezték ki elégedetlenségüket a napokban, és gondolom fogják még többször is. Közösségi háló és bankol, hogy rend legyen, csak azért mondom, az év szavai ebben a kategóriában még pályázó esélyesek voltak. Nyilván nem kell magyarázni, hogy miért. És akkor az év antiszavát is hadd említsem, ez pedig a vörös iszap katasztrófa. Ehhez sem kell különösebb magyarázatot fűzni. Talán a helyezettekhez, a Rocky kártyához és a Nyuggerhez inkább, mert ezek a második és harmadik helyen álló antiszavak, egyrészt a hangalakjuk, másrészt pedig az emberi méltóságot nyilvánvalóan sértő jellegük alapján lehettek volna az év antiszavai, de a kolontári katasztrófa megelőzte ezt a körülményt. Az év költői szavai talán Kukorelli Endre ismeri ezeket, de azért a rendkedvéhez álljanak, itt az aranymálinkó, a szófelhő és a totyogós palacsinta. Az aranymálinkó egyébként azért, mert egy olyan költöző madár, amelyik a lehető legkevesebb időt tölti Magyarországon, lerakja a tojásait, kikelti a fiókákat, és pillanatokon belül továbbáll, mindössze néhány napig tartózkodik itt. Talán van egy ilyen kis párhuzam is, hogy a nyelv kincseiből is gyakran eltűnik hamar valami, és kerül bele aztán valami újabb érték, és tartjuk meg azt évszázadokon keresztül. És végül az év ifjúsági szava kategóriában a lájkol lett az első helyezett, és a meggooglizés a Facebookkal kifejezéseket előzte meg. Azt hiszem, hogy itt a sorrend szinte teljesen mindegy, tökéletesen értjük, hogy miért ez lett az eredmény. No most, lehet persze ennek örülni, vagy lehet szánakozni emiatt, ez van, tisztelt képviselőtársaim, nyilvánvaló nyelv, egy élő lény, 956 éve tudjuk, hogy él, az a bizonyíték erre van, nyilván hosszabb ideje él, hála jó Istennek, és még fog is, és nem is csak ennek az országgyűlési határozatnak az eredményeképpen. Tehát a nyelv élőlény és a születésének a körülményeit nehezen fogjuk meghatározni, az életének a változásait pedig, lásd, ezért idéztem ezeket a szavakat, nehezen fogjuk tudni befolyásolni, nehezen fogjuk tudni korlátozni, de mindenképpen nagyszerű, hogy ez a javaslat az asztalon van. Nagyszerű és egyszerű javaslat, lényegében november 13-át jelöli meg, előírja azt, hogy ünnepeljük, és kéri a kormányt, hogy csináljon egy intézkedési tervet.
egy megadott határidővel a nyelvvel kapcsolatos jelentés és intézkedések megtételére. Egy valami, amit viszont kifejezetten hiányolok belőle, bár nem jelenti azt, hogy ne volna megvalósítható az ünnepségek során, amelyek majd 2011. november 13-ától reméljük szép számban lezajlanak majd, hogy nem rendelkezik, vagy még csak utalás sem tesz abba az irányba, hogy a magyar nyelvet beszélő közösségek lakhelyén is legyen ilyen ünnepség, hogy azokat is vonja be, akárhol is élnek ebben az országban. Köszönöm szépen, hogy figyeltek rám. Két perces hozzászólásra jelentkezett Wittner Mária képviselőasszony, Fidesz. Köszönöm a szót. Azt szokták mondani, ha valaki szerencsés családba születik, hogy ezüstkanállal jött a szájába a világra. Hát úgy látom, hogy van olyan ember is, aki helyesírási szótárral a hóna alatt jön a világra. Hát ezt még Grécsi László is megirigyelhetné. De talán a nyelvünkről annyit, hogy sokan sokféleképpen jellemezték a nyelvünket. Valóban nem 1000 éves, hanem több mint 10 000 éves a nyelvünk. Erről nagyon sokan írnak, külföldi történészek, csak el kellene olvasni, és most nem akarom őket sorba idézni. De egy dolog bizonyos. A magyar nyelv a világ legegyenesebb nyelve. Ahogy kimondom, úgy írom le. Ahogy le van írva, úgy olvasom. Nincs benne semmi ferdítés. Tehát ugyanolyan egyenes és jellemes, mint eleink. Azt hiszem, jó lenne, ha visszatérnénk eleink jelleméhez. Köszönöm szépen. Ugyancsak két perces hozzászólás, Páfi István képviselő úr. Köszönöm szépen, elnök úr, csak nagyon röviden, ha már nyelvhelyesség az országgyűlési határozat a magyar nyelv napjáról ügyében, akkor hozzáteszem, hogy ezt a kérdést nem is csak Novák előtt feszegeti, ha jól láttam, Mille Lajos képviselőtársunk is adott be ilyen tárgyú módosító javaslatokat. Egyébként nagyon helyesen följöm a figyelmet akkor arra, hogy az a kérdés nem csak úgy oldható meg, hogy az érdekében után nincs veszve, hanem máshogy is, mert az interpunkció ebben az esetben két megoldást is lehetővé tesz, de nem árulom el, hát ha elfogadjuk Novák előtt módosítását. Amiért szót kértem, az az, Wittner Mária hozta ismét az asztalra, terítékre tette, hogy valóban ez az országgyűlési határozat a magyar nyelv napjáról legyen olyan helyes, mint amilyen az alkotmány esetében is nyelvi igényesség szempontjából volt, és hogyha ott az előterjesztő ki tudta kérni a Magyar Tudományos Akadémia Nyelvtudományi Intézetének állásfoglalását, akkor kérje ki itt is. Köszönöm szépen. Következik Mille Lajos képviselő úr, LMP. Köszönöm szépen, elnök úr, tisztelt országgyűlés, kedves képviselőtársaim! Nem kívánom szaporítani azoknak a sorát, akik idézetekkel és egyéb érvekkel támasztották alá, hogy milyen nagyszerű is a nyelv, és milyen nagyszerű ezen belül a magyar nyelv. Ha egy ilyen vetélkedőben most belefutnánk, akkor valószínű, hogy elég napokig is itt ülhetnénk, hogyha akár csak a magyar nyelv és irodalom történetből próbálnánk szemelvényeket hozni ennek alátámasztására, és azt gondolom, hogy ezeknek a idézeteknek, szemelvényeknek az igazságában nem is kételkedik egyikünk sem. Éppen ezért már rögtön a határozati javaslat első pontjánál nekem lenne egy óvatos javaslatom, anélkül, hogy itt fogalomtisztázó vagy fogalompontosító elemzésekbe szeret, vagy akarnék belefutni. Úgy fogalmaz a javaslat, hogy az országgyűlés felismerve azt, én itt ezt kicserélném arra, hogy elismerve, hiszen mondom, nem akarok itt a szemantikai az értelmezés lehetőségre kitérni, de hát nem most ismerjük ezt föl, és mi sem most ismerjük föl, és nyilván az előzőekben elhangzott idézetek is jelzik, hogy elég sokan vannak olyanok, akik felismerték a nyelvnek a jelentőségét. Ez apróságnak tűnik, de talán ilyen szempontból lehet ennek is jelentéshordozó
ereje vagy jellege. Pár megjegyzésem az elhangzottakhoz is. Úgy érzékeltem hozzászólásokban, hogy nem vitatva a jelentőségét ennek a területnek, de túl sok a historizálás, sőt, sokszor a teatralitást is túlzottnak érzem. A nyelv tudnélik nem zárvány, nem egy kegyhely, hanem valóban, ahogy Pálfi képviselő is mondta, egy élő, organikus, állandóan fejlődő, változó képződménye az emberi szellemnek, és mint ilyenhez érdemes igazán közelíteni, és mint ilyet óvni és védeni, de természetesen megfelelő nyitottsággal. Éppen ezért a harmadik pont rendelkezik ugye arról, hogy az országgyűlés felkéri a kormányt, hogy a tudományos élet szereplő egyházak és civil szervezetek bevonásával készítsen ugye jelentést, egyfajta elemzést a nyelv állapotáról. Ha jól emlékszem az itt elhangzottakra, az idézetteknek a meghatározó része író volt. Hiszen ugye a nyelvvel bánni tudók közül azért különleges szerepe van az íróknak és a művészeknek, költőknek. Én adtam be egy olyan módosító javaslatot, amely kiegészítené a fölkérendők listáját. Talán nem kell túlzottan hosszan indokolni, miért kiegészíteném az irodalmi művészeti élet